A rendőrség és a tűzoltóság Reggel van. a lakosságot, hogy mellőzze a telefonokat. Felébredünk. Egyelőre senki se hagyja el otthonát. Üdvözöljük szeretteinket. Elolvassuk a reggeli újságot. Éppen olyan napnak látszik, mint a többi. De mégsem az. Egyetlen, rendkívüli oknál fogva. Példa nélkül álló történelmi eseményeket élünk át. A kérdésre, hogy egyedül vagyunk-e a világ mindenségben, megérkezett a válasz. Áll le. 4 űrhajó érkezett India, Anglia és Németország fölé. Ezek nem azért utaztak 90 milliárd fényévet, hogy háborúzzanak. Meg kell állítani őket, mielőtt mindenkit kinyírnak! Saját műholdainkat használják ellenünk. Nincs sok időnk. Azonnal adjon parancsot a nukleáris ellentámadásra. Amerika fölött? Ha nem lépünk, hamarosan nem lesz országunk, amit megvéd. Kiírtanak bennünket. Szóljon a gitár, amíg tele a tár. ...36 órán belül lerombolják az egész bolygót. Nem tovább, haver! Mire várnak? Hozzák már ki őket! Emlékezzetek erre a napra. Július 4-e ezentúl nem Amerika ünnepéről lesz nevezetes, hanem arról, hogy a földlakói eldöntötték, nem hajlandók lehajtott fejjel várni a halált. Nem tűnünk el a föld színéről. Elvesszük a harcot. Élni fogunk. Túl fogjuk élni. Azon a napon, amelyen a függetlenségünket ünnepeljük. A függetlenség napja. Harmadik típusú randi. A függetlenség napja. Nem sokára a mozikban és könyvben is.